Elérkeztünk a harmadik témánkhoz, tehát az első két szempontnál megbeszéltük azt, hogy a penésznek a létrejöttének a feltétele ugye az oldott tápanyag, magas páratartalom, alacsony felületi hőmérséklet, és mindezt vízszigeteléssel, szellőztetéssel, illetve megfelelő hőszigeteléssel tudjuk orvosolni. És nézzük meg, hogy a Henkelnek milyen termékei vannak ezen a területen. BT18 öntapadó bitumenes lemez nagy előnye az, hogy melegítés nélkül fel tudom ragasztani a felületre, egy alapozást követően. Vannak még egyéb szigetelő anyagok, különféle bitumenes vastagbebonatok, tehát a pincefalazatot, az alapot kiválóan tudjuk szigetelni, glettvassal felhordhatóak ezek a termékek, illetve felhívnám a figyelmet a Ceresit CS166 rugalmas vízszigetelő anyagra, amely egy kétkomponensű, rendkívül rugalmas anyag, akár hideg burkolat alá is kiválóan működik, kenhető szigetelésként. Egy nagyszerű anyagunk, a CR90 kristályképző, ez egy innovatív termék, abban a szempontból, hogy amellett, hogy nagyon jó vízállóságot biztosít, tehát negatív víznyomás elleni szigetel, speciális kristályokat tartalmaz a száraz habarcs, ami azt jelenti, hogy ha esetleg repedések előfordulnak, ezek a kristályok begyógyítják ezeket a repedéseket. Tehát egy öngyógyító folyamat alakul ki. Ez egy elektronmikroszkópikus felvétel. Íme egy következő, ez a Ceresit Aquablock univerzális vízzáró javító szilikon. Az otthonunkban kívül-belül számtalan helyen használhatjuk, alapvetően egy kenhető, vizes bázisú szilikonrétegről van szó, tehát például lapos tetők szigetelésére kiválóan alkalmas, illetve felújítására, de akár mondjuk a kémény változásának a tömítésére, nyilászárók beépítésére, tömítésére, vagy a vízgyűjtő csatornának az illesztéseinél, és így tovább. Nagyon jól működik, könnyen alkalmazható termékről van szó. Íme a hőszigetelés, komplett rendszert kínálunk arra, hogy szakszerűen, megfelelően tudják a hőszigetelést megoldani, kezdve a polisztirol, illetve az ásványi gyapot hőszigetelő táblák felragasztásától, tapaszolás, hálózás, illetve vakolat, és különféle festékek azok, amiket még kínálunk vásárlóinknak. Ugye a penészesedés szempontjából mindenképp érdemes itt megjegyezni, hogy ezek a termékek tartalmaznak olyan a Bioprotect formula név alatt futó fungicid anyagot, tehát gommelő anyagot, ami kapszulákban helyezkedik el, és ez szép fokozatosan idővel kioldódik, és így biztosítja azt, hogy a biológiai korrózió ellen a vakolatunk, a festékünk tökéletesen ellenáll. Ha a fürdőszobát, vizes helyiséget burkoljuk, ne feledkezzünk el a tömítőanyagról, illetve természetesen fogázóanyagról, ugyanis a Henkelnél szintén ezek tartalmazzák ezt a bizonyos védelmet, ezt a Microprotect formulát, ami penészállóságot biztosít hosszú távon ezeknek az anyagoknak, és én azt hiszem, elmondhatom, hogy egyedülálló Magyarországon ez a termék, egy újdonság. Ez egy olyan szilikon, vizes bázisú szilikon, ami nagyon könnyen alkalmazható, tehát hogyha például összemaszatolom a burkolatot, akkor egyszerűen egy vizes szivacsal le tudom törölni. Szemben mondjuk egy szilikonnal, hogyha próbáltátok már a szilikonnal való dolgozást, akkor tapasztaltátok, hogy elég nehéz vele dolgozni. És emellé a termék mellé 5 év garanciát adunk. Tehát 5 évig egész biztos, hogy penészmentes lesz az a felület, amit ezzel az anyaggal tömítenek. És végül itt vannak azok a termékek, amelyek talán a legnépszerűbbek. Ceresit stopppenész, kiválóan alkalmas arra, hogy a már penészes falat megtisztítsuk. Ceresit stoppára, ami egy olyan készülék, ami magába gyűjti a levegőnek a felesleges nedvesség tartalmát. Tehát attól nem kell félni, hogy túlszárítja a helyiséget, illetve olyan aktív részecskéket tartalmaz, ami megköti azokat a molekulákat, amik a kellemetlen szagokért felelősek. Az összegyűlt anyag itt a készülék aljában gyűlik össze, egy ilyen sós oldat formájában, amit egyszerűen a csapban le tudok önteni. Ceresit stoppára párna, ezt akkor vesszük igénybe, amikor a szekrényben már egy picit dobos a levegő,
amellett, hogy szintén magába szívja a felesleges nedvességet, illatosítja a szekrényt, és végül megemlíteném a Ceresit stop baktériumot, amely egy olyan általános felhasználású fertőtlenítő spré, kiválóan alkalmas például légkondicionálóknak a tisztítására, akár az otthonunkban, akár a gépkocsiban. És remélem sikerült olyan tippeket és tanácsokat adni, illetve impulzusokat adni, amelyek a segítségével a penészesedést ki tudjátok zárni az otthonotokból. Én arra kérem, hogy ezek tényleg csak impulzusok voltak, várom a kérdéseiteket. Köszönöm.